Szasztok srácok, én Alex vagyok, és ahogy látjátok, ebben a videóban bemutatom nektek, hogyan kell a Cségót egy kicsi FPS-t adni neki, szóval, hogy tartja a mondás, hogy szarbóvállalat nem lehet építeni, de hogyha például 30-40 FPS-etek megvan, és így szeretnétek például fix 60 vagy 90-et, akkor ezt érdemes megcsinálni nektek. Szóval akkor kezdjünk is bele. Elsőnek kell egy Google Chrome. A Google Chrome-ba beírjuk, hogy CC Liner. Azután itt az elsőre kattintunk, Download Free Versions, és itt meg itt is a downloadra, és ezután meg itt a Free Hipot válasszuk ki. Na, és ugye, hogyha ez megvolt, szépen feltelepítjük. Magyar. Az igen. Ez mind nyelven van. Rámentem, hogy magyar. Lol. Istenem. Oké. Jó, én ezeket az összeset ilyenkor mindig ki szoktam kapcsolni, csak egyet szoktam benn hagyni, ugye, hogy hívják ott. És ugye itt rámentek az elemzésre. Igen. Na, ahogy látjátok, meg is van, nekem laza 16 GB-ot tud letörölni, az igen. És ez körülbelül ilyen egy hónapos Windowsom, ami most van. Itt meg a hibákra mentek rá, kijelölt hibák javítása, igen, összes hiba javítás, bezárás. Oké, aztán itt meg még pár dolgot be lehet itt még állítani, minden szír-szart. Oké. Akkor menjünk is. Ez volt így az első kis cucc. Ezután jön egy olyan, hogy most nem tudom, hogy mindenkinek AMD kártyája van, vagy néhánynak Nvidia. Ezt úgy tudjátok megnézni könnyen, hogy ott van, hogy tulajdonság, meg eszközkezelő videokártya, és itt van egy AMD Radeon HD 6900 szérián van most nekem. És ugye én nekem azt kell beírnom, hogy AMD Drivers, és itt meg az elsőre, ezután lejjebb görgetünk egy kicsit, és ugye kihozza nekünk itt ezt a felületet, és az Nvidia-soknak le fogom rakni a leírásba a másikat, szóval ugye az ő oldalukat, és ugye itt meg kiválasztjuk, hogy asztali videokártya, itt meg a 6000-es szériát megkeressük, és itt hol van? Ennyire vak vagyok. Vak vagyok HD széria, igen. Abban ma úgy keresem, hogy 6900 a széria, de nem úgy volt. Windows. Ez az. Oké. Na, nekem most ez van fent. Vagyis ez. Igen, ez van fent. Ha minden igaz. És simán csak letöltitek, feltelepítitek, és ugye ez új driver lesz a gépeteken. Ezután, hogy ez így minden megvan, akkor megnyitjuk a Steam-et. És ugye itt meg van nyitva, és ugye ott van fenn bal felső sarokban, mondjuk ott bal felső sarokban ott van a Counter-Strike, Global Offensive, azt itt meg rámetek a tulajdonságokra, és itt meg az indítási opcióknál, itt nekem be van írva minden hülyeség, de én most nekem van itt egy ilyen mappám, ha minden igaz, ha itt lenne, szóval itt egy kis vágás, srácok. És ugye ugyanott vagyok, csak megkerestem azt melyik jegyzetemben volt, ebbe volt, itt a TSIP-knél, és ott volt benne pár olyan dolog, amit ti nem láthattok, például TSIP-nk, meg ilyesmi, és aztán ott feljönnétek, azt ott gengelnétek, az nem lenne jó. Azt ide meg ezt
ezt az egészet, le fogom írni a leírásba, ezt az egészet, miért van kétszer benne a Novid? Oké. Oké, és a Novid az azt jelenti, hogy az elején bemutató a kis rész, ott ilyen, tudjátok, az a szarság, hogy így bemutatja ott a cségót, stb. És akkor ez mindenkit nagyon idegesít, mert hogyha most beléptek majd így a játékba, hogy ez így bent van, akkor egyből már csébe fog bedobni, szóval a rendes menüjébe. A tick rate 128 az az, amikor nem a 64 tickes szervereket fogja bedobni, szóval itt jobb lesz a hitbox. Azt mondja, itt van. A high, az meg az, hogy ez is kétszer van benne, miért? Na. A high, az meg azért van itt, mert ugye ezt a Windows-od nagyobb értékű cuccként fogja venni, és erre sokkal jobban oda fog figyelni, szóval ez a Mod QE Mod 2, ez meg boostolja egy picit az FPS-t, de most meg csak kellett ez is. Ez a Tethers, ez magyarul a szálak. Szóval nekem az én procim az 8 szálon dolgozik, de ugye 4 magos 8 szál. Tudjátok, ez az i7 2600. De hogyha ti nem tudjátok hány szálon dolgozik a ti procitok, akkor beírjátok ide azt, hogy msconfig, ugye az? Igen, az, msconfig. Ugye ez megvan, ezután ide beírjátok és kikeresitek itt az automatikus indítást, nem a rendszerindítást, és itt meg a speciális beállításokat, és itt meg a processzorok számát, nektek így lesz, minden igaz. Én, és ugye ezt így kipipáljátok, és itt amelyik a legnagyobb szám van, arra beállítjátok. Nekem ugye 8-as van, és ugye azért, szóval így minden megvan, alkalmaz, nekem kilépés újraindítás nélkül, nem ezt szeretném, hogy álljon nekem itt a videó közben a gépem. Jól van, akkor ezt nektek nem kell ide beírni, Windows Add. Oké. És akkor nyissuk is meg a cségót. Na, mindjárt be is tölt. Amúgy a Windows-ot azért írtam be, hogy nekem még egy vágást csinálnom azért, mert bejövök a csébe és átteszem a beállítást, de ahogy látjátok, itt nekem 900-as FPS-en van, amit itt a menübe. De ezt még úgy tudjátok egy kicsit feljebb vinni itt az FPS-t, hogy ugye itt átteszitek 4.3-ba, itt 1024x768, ez nagyon jó beállítás, ezt tudom ajánlani. Egyetlen egyet kell felrakni magas textúrára, azt meg az árnyékolást vagy közepesre, vagy simán csak alacsonyra, de én inkább magason szeretem. A modell textúra ott alacsony. Itt ez nagyon fontos, hogy be legyen kapcsolva, mert ugye amit beírtunk ott az legelején, az a MAQE cuccos, ott az fontos, hogy azért írtuk be, hogy azt be is kapcsoljuk. Többszörös élsimítás nincsen, ez itt kettesen van nekem, de azt hiszem itt van billenáris vagy triális, szóval itt be tudtok minden szírszalt állítani, de most nézzük, én most nem fogom átállítani, azért, mert ugye akkor megállna nekem itt a felvétel. Szóval, hát körülbelül ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, írjátok meg kommentben nektek mennyi FPS sikerült szerezni ebből a beállításokkal. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!